Összes beérkező kérdés, ami a városközponttal kapcsolatosan történt, azt a zugló.hu-n megtalálják, tehát oda is fel fogjuk tölteni. Facebookon is tájékoztatást adunk, folyamatos tájékoztatást adunk erről, illetve a zuglói lapokban is mindig frissülő, tematikusan frissülő csoportokba szedjük a városközponttal kapcsolatos kérdéseket, és a Non Plus Ultra lesz még csak és kizárólag a városközpontot érintő lakossági fórum. De azért én továbbra is kérem, hogy Zugló fejlődését elő és ne hátra mozdítsák. Ez az egy tiszteletteljes kérésem van, és akkor mi nagyon jóban leszünk mindannyian, mert hogy a zuglóiak igénye, az értékek megóvása és Zugló fejlődése egyszerre van a napirenden, amit az zuglóiak jogosan várnak el. Nyilván kellő óvatossággal kell ezeket a fejlesztéseket elvégezni, annak érdekében, hogy építsen, teremtsen és ne roncson. Szerintem ez a legfontosabb, amit az elődeink ránk hagytak, és ennek szellemében fogjuk elvégezni és előkészíteni a munkát. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy ma itt voltak. Remélem, hogy azért nincs ekkora távolság közöttünk, mint amennyit önök most néhány bekiabálással mutattak.